Sziasztok! Megérkezett a Zsivány 1-es, egy Star Wars történet szinkronos előzetese, és sikerült egy igazi, fanatikus gyilkos verziót készíteni. A vezérfonal lehetne akár a hová tűnt Gesztesi Károly is, na de erről majd egy picit később, egyelőre tegyük helyre ezt az egész történetet. A címet illetően ugyanis szó szerinti fordítást kapunk, ami élből kiverte néhányatoknál azt a bizonyos biztosítékot. Elsőre fura lehet a cím, de ha egy picit jobban megvizsgáljuk a dolgot, akkor élből fontos üzeneteket kapunk a filmmel kapcsolatban. Egyrészt ugye ez egy spin-off, azaz előzmény történet lesz. A Star Wars filmek között a 3. és a 4. epizód közötti eseményeket dolgozza fel, tehát nem a Star Wars 8. részéről van szó, így ezt az üzenetet mindenképpen hordoznia kell a címnek, ami szerintem sikerült, ha némi magyarázatra is szorul a hobbi rajongók körében. A történet röviden, ellenállók egy csapata merész küldetésre vállalkozik. A tervük nem más, mint hogy megszerezzék a halálcsillag terveit. Innentől egyszerű matekkkal kiszámolható, hogy a Zsivány 1-es, a történetünk középpontjában álló, a halálcsillag terveit sikeresen megszerző lázadó hívójele. Ugye már Luke-nak is volt hívójele, mégpedig a vörösötös. Egy pillanat alatt már is némi értelmet nyert a cím. Az első trailer személy szerint nekem 1000-szer jobban tetszik, mint bármelyik az ébredő erő kapcsán kiadott videó, sokkal közelebb áll a Csillagok háborúja világához, még azt is elhinném, hogy ez nem is Disney produkció, ha nem tudnám, hogy ez nem igaz. Erre pedig kontráznak egy borzalmas szinkronos előzetessel, már is csitítva a lelkesedésemet. Ugyanis, mintha félváról vették volna a szinkront, septiben pár embert berángattak volna a stúdióba, első olvasat után felvétel, és hagy szóljon. Az ember fülét legjobban Forest Whitaker szinkronja zavarja. Kerekes Józseffel semmi bajom, csak egyszerűen nem illik Whitakerhez. Nem véletlenül Gesztesi Károly a szinkron hangja a színésznek, tökéletesen passzol a mély hangja Whitakerhez, innentől pedig hiteles, Kerekes József pedig nem. Nyilvánvaló, hogy ez nem a végleges szinkron, viszont nem értem, hogy miért jó a hazai forgalmazónak, hogy most már nem első alkalommal adnak ki minősíthetetlen előzeteseket. Tényleg magyarázni kell, hogy igenis számít a szinkron minősége a marketingben? Hatalmas kérdőjel villag a fejem felett, mert még nem is arról van szó, hogy időhiányában nem lehetett volna normális magyar verziót készíteni, hiszen hetek óta elérhető már a trailer, egy-két nap csúszás egy minőségi végeredmény esetében már semmit nem számított volna. Ha pedig már a forgalmazónál, a Forum Hungary-nél tartunk, ez alkalommal is szeretném megköszönni, hogy tiltást kapott az Amerika kapitány polgárháború második szinkronos előzetese. Biztos idő lesz, mire villan annál, aki ezt kitalálta, hogy nem a mozi előzetes csatornánkat bünteti, hanem sokkal inkább a 25 000 feliratkozónkat. Röviden ennyi lett volna az első felindulásból a Zsivány 1-es szinkronos előzetesével kapcsolatban. Kommentben várnám a véleményedet, hogy neked mennyire tetszik ez az összecsapott szinkron. Ha tetszett a kis videónk, akkor nézz körül a csatornánkon, amennyiben pedig tetszik a tartalom, akkor ne habozz feliratkozni. Az infókártyáknál, valamint a leírásban megtalálod a Zsivány 1-es szinkronos előzeteséhez a linket, ha pedig már arra jársz, akkor érdemes megnézni Top Movies havi premier ajánlóját. Hamarosan új videóval jelentkezem, addig is szép és izgalmas napot mindenkinek, sziasztok!